És emiatt képtelen voltam meglátni a csupőnkön vízerőszélegot. Na, ha meghúzom egy kicsit, újra láthatlak? Újra velem leszel? A tiéden ott van még. Hachiko, üres a kecó, a szívbajt hoztad rám. Ouch, na, ez fájt. Ne bántsd! Hachi, nem látod a többieket? Mi itt vagyunk. Darant nem érem el. Az a dög elvitte az utolsó doboz ciginket is. Kölyök, te meg, ha jól emlékszem, még mindig kiskorú vagy, szóval állítsd magad. Csekkod lesz lemmenc egyelőbb macska királynő. Ha nincs cigi, rögtön inderült vagy. Elmentek inni. Mit, vizet? Mióta dösszük a manga, eléggé keservesen állunk. Rendtákolják a fangőrök. Felük nem sok vizet kor, hűséges kutya. Addig él, ugyanis. Pedig én lennék itt az alfa hív. Annak csak ne járjon a szája, aki hisztesen sikoltozik, ha nem vasalták ki az ingét. Vagy ha kifogy a hajvégápoló, velem is lesznek elszámolni valóid, szóval tedd magad takarékra. Ne veszekedjetek, menjünk Ren után. Észlény, miből? Ja, jól megy. Hol voltál már megint az elmúlt napokban? Most mi? Becsületesen megdolgoztam érte. Meggyúrtál pár csajt érte? Kicsi sinét féltelek. És én? Hé, leszállás a csajról. Na, kezdődik. Nem akarok beleszólni a hatalmi fejba, de talán még ma el kellene kezdeni. Rendezzétek le, aztán jöttek utánunk. Már amelyik költök tud majd járni. Hogy tudod ezt ilyen nyugodtan kezelni? Akkor mi keményen megdolgozottam egy képviséget. Tovább úgy is forró folyik. Csak a piac nem bírja. Rizspálinka szerelmem, légy az enyém. Na ezt most vagyod abba. Biztos az ördögre van a dologban, de itt mindenki előtt is rendesen önmagatok adjátok. Nobu, van nálad gitár? Basszus, itt vagyunk a színpadon, nyomjunk le egy kalózkoncertet. De már alig marad valami időnk. 5 perc lehet az egész perc, különben leküldenek minket. Ki? Ők! Blokkolóz, most. 2 perc. When I was darkness at the time, far away thinking of you, I will never deny that I cry. Completely alone in this dark world, laughing when the lights went out. I never should and they hurt me. Nobody can save me. I'm just a rose from the garden. Clean up my blood, send off my tears. I need your love. I'm in broken walls. Oh baby, help me from frozen pain. With your smile, your eyes, and sing me just for me. When you were with me at the time, my bitters were red and white. Ready for anything, just try to stop me. I need your love. Pont vége van. Ők egy ilyen tudjából.